A Peter Strickland filmrendezőt nagyon szeretjük, hát hiszen hogy a fenében ezt szeretnénk, amikor itt tanított angolt néhány évvel ezelőtt, ugye a jeles brit filmrendező, akkor még hát nem volt annyira jeles brit filmrendező, illetve hát ő, leginkább ő tudta csak magáról, hogy ő a filmrendezésben utazik, mert egyébként angol nyelvtanításból tartotta el magát. Ilyenkor azt gondolom, hogy a fene egye meg, hát miért nem fogtam ki ilyen angol tanárokat, nem? Még milyen lett volna Hitchcocktól angol tanulni, vagy itt, vagy például Stricklandtől, ugye, aki hát meglehetősen gírbe-gúrba pályán haladt odáig, hogy elkészíthesse az első filmjét. Ugye a kutya sem támogatta, a film terveire nemet mondtak a magyarok, nemet mondtak az angolok, szerintem az amerikaiak is nemet mondtak volna, és az új-zélandiak is, ott nem tudom, lehet, hogy próbálkozott, lehet, hogy nem. Még egyszer csak el nem ért egy családi örökség, de hát ahelyett, hogy egy szép családi házat vett volna a szép kis summából, azt hiszem, talán egy görög nagybácsi hagyta rá, ő befektette a filmjébe, ez is elég sajátos. Hát valaki ugye nem ingatlant vesz, hanem megvalósítja a filmjét. Varga Katalin vagyok. Ismered azt az embert? Igen. És hát láss csodát, az első filmjével, a Varga Katalin balladájával Peter Strickland, az egykori angoltanár, a Pesten tanító egykori angoltanár befutott. Nyilván a befutás pillanatában azonnal az angolok is és a magyarok is így a sajátjukén kezdték ünnepelni. Az senkit nem zavart, hogy 5 perccel korábban még levegőnek nézték a brit szakembert. Mert ez már egy régi történet, azóta nyilván elég sok víz lefolyt már a Dunán is, a Temzen is, és minden más angol és magyar folyómederben. Ugye azóta Strickland elkészítette a Barbarian Sun Studio című filmét. Hát ez sem volt egy hétköznapi alkotás, ebben hát a saját bevallása szerint az olasz 60-as évekbeli horroroknak állított emléket. Tényleg megint csak azt tudom mondani, hogy mindenkinek ilyen angol tanárt kívánok, amikor így tanulod a Pleasant Perfect, tehát egy olyan csávótól, aki később ilyen horrorfilmeket fog elkészíteni, egy olyan horrorfilmet, ahol a hangok játsszák a legtöbb szerepet. Jó, nagyon jó angol tanárom volt nekem is. Ezt mindenképpen hozzátenném, hogy így kerek a történet. I've never worked on a horror film before. Horror film? This is a Santini film. Don't call my film horror again. Tehát Barbarian Sun Studio, és hát most elérkeztünk az új filmje, ez a Duke of Burgundyhez, ami hát szintén egy ilyen sejtelmes, sokrétegű film. A változatosság kedvéért, hogy a Strickland most már nem a 60-as évek horrorjainak állít emléket, hanem a 60-as, 70-es évek európai, hát ilyen soft sex filmjeinek, ilyen művész sex filmjeinek. Csinált ilyet Claude Chabrol is, és hát csináltak azért ilyet kevésbé tehetséges és kevésbé művészi iparosok is. Nyilván, hogyha 23:00 után bekapcsoltuk a tévét, nem tudom, a 90-es évek vége felé, akkor számos ilyet lehetett látni a különböző csatornákon. Szóval itt van Strickland, és itt van ez a, hát egy ilyen jó kis szadomazó művészkedés, egy ilyen sokrétű, sokat sejtető, sokszínű kis film, nem csak a dramaturgia sokrétű, hanem a női főszereplők különböző rúciai is, tehát minden ilyen nagyon sokrétű, és a legtöbb dolog aztán lekerül a főszereplőkről, bár nem a mesztelenség a lényeg, hiszen ez egy művészfilm. Annak is a közepén ugye egy ilyen fura nő-nő viszonyt láthatunk, egy ilyen szadomazó, leszbikus viszony, amiben egyébként a lepkék és a rovarok és a ruhák és a hangok és a természet meg annyi zaja és apró részlete is fontos szerephez jut. Egyébként nem olyan régen, vagy hát elég régen volt egy hasonló, tehát ahol a rovarok és a bizarr szerelmi szálak összejöttek, ez a rovarok és angyalok és rovarok című film volt, ugye abban is egy ilyen, abban speciális testvérszerelem és a rovargyűjtés szépségei találkoztak egymással, itt pedig a lepkegyűjtés és hát egy ilyen bizarr szerelmi viszony találkozik egymással. Sorry. You will be. Szóval ugye ez a viszonyt azt úgy kell elképzelni, hogy van az úrnő és van a cselédlány, micsoda felütés, nem? Tehát tényleg ezek a pornókonyvák felütése, tényleg jó lett volna Strickland angol órákat venni. Tehát úrnő cselédlány, ugye a cselédlány kések, az úrnő pedig hát rendesen bünteti a cselédlányt, különféle, mindenféle szexuális perverziók kerülnek elő, többek között elhangzik
a human toilet, az emberi WC szakkifejezése is, hát ilyen, tehát így tényleg idáig Lars von Trier sem ment el a ninfomániásban, pedig ő azért elég messzire elment, és elég sok mindent megmutatott és kimondott. De itt valahogy így Stricklandnél minden ilyen művészibe fordul, ilyen kicsit ilyen bézsbe fordul a vadszex is, nincs is vadszex, mert hogy időben behúzza az ajtót ugye a szereplők mögött. Ugye és ez az úrnő cserédlány viszony, ez hát szóval az erőviszonyok messze nem olyanok, ahogy így első látásra tűnnének, és akkor ezzel játszik Strickland. Mivel mással játszon Strickland, mint nem egy ilyen összetett női viszonnyal, a valóság és a vágyak világa összemosódik, és a női bugyik is összemosódnak, és minden összemosódik, úgyhogy ez egy nagyon kellemes, sokat sejtető, talányos, szadomazó művészkedés, vagy művészi szadomazóskodás. Nem tudom, első randira alkalmas-e vagy sem, hát ezt majd az első randizók mondják meg. 10/8. Ryan Reynolds, aki hát rendszerint szép fiúkat szokott játszani, hollywoodi szép fiúkat, most is egy szép fiút játszik, de egy pszichopata szép fiút, ugye hát ez azért nyilván egészen más a gyerek fekvése, a Hangok című filmben. Hogy érzi magát Jerry? A kollégák bírnak. Nem iszunk valamit? Egy kedves, bűvált pszichopatát, aki hát különféle belső és külső hangokat, hallója hangokat, amiket például a házi állatai adnak ki. Kis pályás vagy! Kos! Ja, csicsmacska! Mondja, nem hall hangokat? Nem nagyon. Marjan Satrapi filmje, ugye Marjan Satrapi a Persepolis című képregény megalkotója, és az abból készült film rendezője. Iráni, francia rendezőnőről van szó, ugye aki most Hollywoodban próbált szerencsét. Jerry! Öt Fiona! Az ő szemében te csupán szolganép vagy, nyúvasz ki, és végre magad is megtapasztalod, milyen igazából élni. Ez egy ilyen abszolút humori sorozatgyilkosos film. Itt is mondhatnánk még, hát felhívnánk minden kedves nézőnk figyelmét, hogyha esetleg hazamegy és a kedvenc házi állat, a kutyája vagy macskai emberi hangon szólna hozzá, hát akkor keresse fel a legközelebbi gyógyszerészét vagy körzeti orvosát. Maga teljesen leállt a gyógyszerrel, ugye? Teljesen. Azt hiszem leginkább ez a film fő tanulsága. Vigyázzunk az emberi hangon beszélő kutyákkal és macskákkal. Sorozatgyilkos vagy. Nem vagy. Mintha máshol járnál. Sok minden történt mostanában. A héten a mozikban köszönhetjük Edward Snowdent is, ugye nem egy hollywoodi hős, hanem egy valóságos amerikai hős. Hát hogy attól függ persze, hogy kit kérdezünk, nyilván, hogyha az amerikai adminisztrációt és vezetést, akkor ő egy hazaáruló, egyébként meg mindazokat, akik kényesek arra, hogy a privát szférájukat ne sértse meg az állam, azok a szemében pedig abszolút hős. Edward Snowden, I go by Ed. Edward Joseph Snowden's the full name. Ugye Edward Snowden volt az, aki körülbantott a nagy amerikai lehallgatási botrányt, tehát hogy az NSA, az Amerikai Nemzetbiztonsági Hivatal, hogy a 9-11 után így tényleg mindenkit, akit csak ért, megfigyelt, a telefonokat, az e-maileket, az internetet, a beszélő kutyákat és a beszélő macskákat is, és hát Snowden két újságíróval vette fel a kapcsolatot. Egyrészt a Guardian újságírójával, ugye az amerikai nyomtatott sajtóban nem nagyon bízott meg, másrészt pedig egy dokumentumfilmessel, leültek egy hongkongi hotelszobában, tehát van, hogy az egésznek egy ilyen klaustrofób szíven hangulata, és Snowden kipakolt, ugye ennek a kipakolásnak lett az eredménye a Citizen Four című film. Mindent megnyert, amit megnyerhetett. Az újságíró Pulitzer-díjat nyert, a dokumentumfilm rendezőnő pedig egy Oscar-díjat. Hülyeség ilyet mondani, hogy fontos film, ne legyen mondjuk egyszer egy évben a képszabadság történetében fontos film Citizen Four. És mozikban még Árpa Attila sikereit ért filmje az Argo 2 is.